Hello mindenkinek, én Légió vagyok, és ez egy bemutató lesz, mégpedig a scoreboardokat, tehát a pontlistákat hogy tudjuk aktiválni, illetve csinálni. Itt 3 fő parancsot láthattok, igazából csak 2 kell, hogy tulajdonképpen működtessük. Az utolsó az, hogy pontot adunk, illetve állítunk, mert miután elkészítettük, még nem írja ki a játék, tehát nem aktiválja. Na most, ez az első parancs. Per scoreboard, csak itt nem fér ki. Objectives add. Ide kell egy név. Ez egy hivatkozási név, hogy mivel fogunk hivatkozni rá, tehát amikor pontot adunk, ezt kell megadni. Ugye a lényeg, hogy ezt ne felejtsük el. Kritéria, ebből van több. Ezek azok, amik befolyásolni tudják a pontokat. Ha beírjuk, hogy dummy, simán, akkor csak mi tudjuk módosítani. A total kill count az minden nölés után ad egy pontot. Van a health, ez nem módosítható általunk abszolút. Ez az életet írja ki, 0-tól 20-ig terjed. A 0 ugye halál, a 20 a max. Azért 20, mert ugye 10 szív van, de mindegyiknek van egy fele. Tehát ha hát nem pont, hanem hát mégis életpont, ugye? Egy van, az azt jelenti, hogy fél színünk van, nem pedig egy. Na még van a player kill count, ez azt jelenti, hogy ez csak, hogyha a játékos tőlünk meg, akkor aktiválódik, tehát ez nyilván multiplayerben értelmes, single playerben nem. Ugye ott nem lehet találkozni más játékosokkal. A total kill count egyébként a mobokra is, és a játékosokra is érvényes. Külön mobokra nincs valamiért. Illetve az utolsó, a death count, ez pedig a halálainknak a mennyiségét számolja. Az utolsó, a display name, ez igazából az, hogy ugye a scoreboard fölött mindig van egy kiírás, és ezt változtathatjuk. Tehát mondjuk csapatok, vagy halálok, akármi, ugye attól függ, hogy mire használjuk, mint fogunk vele számolni, illetve kiírni. Na most ugye, akkor itt a lényeg. Akkor én most az adventure mapokon is használhatos, legalábbis nálam az arany. Egyszerűség kedvéért ide is azt szoktam írni, hivatkozási pontként. Általában ezt szoktam használni hozzá. Minden külön szót nagybetűvel kell kezdeni, de amikor ezeket mondom, akkor úgyis ki fogom írni, hogy kell írni őket. Tehát ez ugye ölések után is ad egy aranyat. Ha nem akarjuk, akkor ugye simán dummy kisbetűvel. Az első szót mindig kisbetűvel kell kezdeni, de mivel ez egy szó, ezért csak kisbetű. És ezt is írja ki. Látható ott alul is, hogy add a new objective, arany, successfully. Tehát sikerült hozzáadnunk. Ha piros ír ki valamit, akkor valamit elírtunk. A következő az, hogy beállítjuk, hogy hova tegye ki. Ugye erre több lehetőség is van. Ide lehet oldalra is tenni. Ez a sidebar. Van még a below player. Ez ugye a külső nézetben a játékos neve, ahol van, az fölé írja ki a pontot. Valamint van a list. Ez ugye a multiplayer játékos listához írja be a pontokat. Én a sidebar szoktam alkalmazni. Ez, hogy hova írja ki, ezt a slothoz írjuk. Objective-nél pedig meg kell adnunk, hogy mit írjam ki oda. Na ide kell a hivatkozási név. Mi esetünkben ugye arany, a kisbetűs rész, tehát amit először adtunk meg. Tehát sidebar. Arany. Ki is írta ugye ezt is. Az utolsó pedig az, hogy scoreboard players add kukac p. Itt azt állítjuk be, hogy a játékosoknak adjon. Ugye kukac p. Tehát a legközelebbinek. Ugye, hogyha ide nem ezt írjuk be, hanem konkrét játékos nevet, akkor annak fog pontosan adni, biztosra.
Scoreboard neve, ugye ez konkrétan a hivatkozási pont, ugye megint a kis arany, írsz, hogy mennyit. Ide még lehet azt mondani, hogy remove, tehát annyit veszünk el, amit beírunk, illetve set, tehát beállítás. Ez nem veszi figyelembe az előző pontot, tehát mondjuk, az jó példa, hogyha mondjuk van 10 pont, ha add mondjuk 5, akkor 15 lesz, ha set, akkor a 15 helyett viszont 5 lesz, tehát akkor pont azt állítja be, amit írunk. Tehát akkor arany, és ha már úgyis a 10-es mondta, akkor 10. És látható is, hogy kiírta arany, és igen, 10. Igazából ezzel aktiváltuk is. Mindentől már használhatóvá is válik. Remélem igazából érthető volt. Nem olyan komplex tulajdonképpen, ha megnézzük, hogy miből áll a parancs. Ezért is próbáltam elmagyarázni. Csináltam egyszer egy bemutatót, de az hosszú lett, és nem igazán magyaráztam semmit, hogy mi miért. Első videóm volt igazából, nem is volt szerintem olyan jó, ezért is csináltam ezt az új változatot. Úgyhogy remélem ez jobb lett. Ha kérdésetek van esetleg, akkor írjátok meg alul kommentben. Köszönöm, hogy megnéztétek, sziasztok!